Táncoljatok! Még! Toppoljatok! Úgy látom, ebből még nagyobb bünti lesz, na gyerünk, táncolni, most! Te is, oda kiállsz, és táncolj! Mindenki, lép! Na jó, akkor csinálunk egy második fordulat ebből a táncból. Nem, a vezér marad. Na, tessék, erre táncoljatok! Gyerünk! Na, ők a jó gyerekek! Mindenki! Tartsod is hozzá! Ti is ott előtt! Mindenki tapsoljon neki! Na, hol van az a tap, gyerekek? Te ide bújtál a hátra mögé, na figyelj oda előre! Táncolni, gyerekek! Nem tanultatok meg táncolni? Akkor mindenki! Tamás, hova szölt? Vissza a helyedre! Na, ez már tánc! Azért utcaidat szedd össze. Köszi! Jaj, persze, igen, tudjuk tőled tanulni. Na jó van, megudtak, menjetek vissza a helyetekre. Remélem azért valami cuccot hoztatok.